Sziasztok! Én Adrián vagyok, a most induló online csatorna, a Gypsy Music TV műsorvezetője. Hogy mitől lesz különlegesebb ez a műsor az eddigiektől? Ha szereted a cigányzenét, külföldi vagy magyarországi roma vagy, itt nem számít. Előadóinktól névre szóló számot kérhetsz, melyet egy élő kívánságműsor keretein belül láthatsz és hallhatsz. A következő képsorokban közelműködő zenészeink adnak egy kis ízelítőt, hogy láthassátok, hogyan épül fel ez a műsor és a csatorna. Az első adás szeptember 20-án lesz. Kéréseiteket szeptember 18-áig adhatjátok le a mellékelt telefonszámra, ahol a kérdéseiteket is feltehetitek. A kérések anyagi vonzatáról is telefonszámon érdeklődhettek, és a megadott bankszámlaszámra küldhetitek el, melyet a képernyő alján olvashattok. Első adásunk fellépő zenészei, Dado Kincsó és az Aranyszemek. Várjuk kéréseiteket! Sziasztok! A Gypsy Music TV ezzel a videóval kedveskedik Dado Kincsótól, Jánó Józsinak, a családjának, legyetek szerencsések mindannyian! Józsi, ide van a Să te bag tale, taver.